János, hölgyem! Ó, köszönöm. Jaj, köszönöm, hogy megmented. Hát ez semmiség volt. Maga egy csodálatos teremtés. Egy kávét, köszönöm. vagy egy turmixot esetleg? Igen, elfogadom, köszönöm szépen. Akkor jöjjön, tud jönni, vagy támogassam? Jaj, segítsen, kérem. Jó, jó. Hello. Hi Barbie! Hi, Ken. Lenne kedved ma találkozni velem? Ó, persze. Egy kávé? Benne vagy, baby? Ó, simán. Oké. Barbie, tudod, hogy te vagy az életem. Nélküled nem létezem. Szeretnék megkérdezni tőled valamit. Igen, Ken. Hozzám jönnél feleségül? Ó, ezt komolyan gondoltad? Igen, a legkomolyabban. Egyszerűen nem létezem. Olyan vagy, mint a saját ínyem szerint kevert heroin. Ó, Ken, hogy szeretlek. Én is, Barbie, drágám. Eljött az esküvő napja, és Barbie házasan készülődött. És itt van a kis Clara, Barbie előző házasságában született gyermek. És itt jön a nagyasszony, és frissen műtött édesapja. Köszöntöm a kedves egybegyűlteket, tanúi lehetünk Barbie és Ken gyönyörű házasságának. Mindenkit köszöntök, nagyon örüljünk együtt. Először Barbie-t szeretném megkérdezni, hogy hitvesévé fogadja-e az itt megjelent urat, Kent? Igen. Igen, köszönöm a válaszát. Most szeretném megkérdezni ezt a sármos fiatalembert, Kent, hogy hitveséül fogadja az itt megjelent Barbie-t. Igen! Akkor nincs más hátra, mint hogy megkérdezzem az egybegyűlteket, hogy szóljon, aki ellenzi ezt a házasságot, szóljon, vagy hallgasson örökre. Akkor házastársakkal nyilvánítalak titeket. Csókoljátok meg egymást. Az anyám, nem igazán. Na. Gyönyörű vagy ma éjszaka, drágám. Szeretlek. Én is szeretlek.